Jó napot kívánok, nagy tisztelettel köszöntöm Balatonfürdvárváros 2026. február 26-ai ülésén megjelent képviselőtestületi tagokat, képviselőtársakat, hivatalmunkatársait és a képernyők előtt a kedves nézőket. Megállapítom, hogy a vonatkozó előírásoknak megfelelően hívtuk össze az ülést, megállapítom, hogy mind a 7 döntéshozó jelen van az ülésünk határozatképes, azt megnyitom. Az írásbeli meghívón szereplő napirendek tárgyalására teszek javaslatot. Napirenddel kapcsolatban valakinek egyéb javaslata van, akkor jelezze. Ha nincs, akkor kérem, napirendről szavazzunk most. Hét igen, egyhangú a szavazás eredménye. Köszönöm szépen. Első napirendi pontunk az önkormányzat 2026. évi költségvetésének elfogadása. Írásban megkaptuk az anyagot, képviselőtestület, ahogy szoktuk, 2 fordulóban tárgyalta, tehát január havi ülésén, február havi ülésén is itt van előttünk. Mindenki számára elérhető volt az anyag, mindenki számára elérhetők voltak a módosítások, amely az első fordulóhoz képest eszközölve lettek az anyagban. Szóban nem kívánom kiegészíteni, a pénzügyi gazdasági bizottság ülésén egy nagyon részletes vitába mentünk bele. Kérdezem is a bizottság elnökét, hogy milyen javaslat született a bizottság részéről. Köszönöm szépen, polgármester úr. A bizottság megvitatta a költségvetést, és 3 igen, 1 nem, 1 tartózkodással javasolja az idei évi költségvetés megalkotását a képviselőtestületnek. És amennyiben nálam van a szó, engedjék meg, hogy kiegészítsem a nemmel való szavazásomnak az okát. A fejlesztési előirányzatok megalapozását kértem, ahogy a bizottság ülésén is elmondtam, amelyek kapcsolatban nem kaptam megnyugtató választ, illetve semmilyen alátámasztó dokumentumot nem kaptam. Én csak tapasztalati becslések és egyéb szóbeli egyeztetések alapoznak meg a jegyzőasszony levél alapján 170 milliónyi fejlesztési sort, és az én véleményem az, hogy ez a becslés nem lehet a költségvetés felhatalmazásának alapja. Nyilván itt elment egy ilyen személyeskedés irányába a jegyzőasszony, illetve a polgármester úr részéről az irányomban ezen napirend, amit szerintem a jövőben, ahogy kértem is, nem kéne, hogy ilyen irányba terelődjön. Ezzel kapcsolatban még egyszer rögzíteném, hogy a testület felelőssége ebben a tekintetben nagy, hiszen az SMS módosításával ez a költségvetés már egy komoly felhatalmazás jelent a végrehajtásra a polgármester tekintetében, és ezért nagyobb a mi felelősségünk is, és én ezért nem javasoltam elfogadásra. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Az én szemről a személyeskedés annyi volt, amennyiben azt annak gondolta, hogy megemlítettem, hogy 10 évet dolgoztunk együtt, és mind a 10 esztendőben ön volt a felelős a költségvetés előkészítéséért, és akkor nem kérte ezeket a dokumentumokat, amelyekhez most ragaszkodik. Ettől függetlenül minden költségvetést végigcsináltunk, és minden költségvetést előirányzaton belül meg tudtunk oldani. Köszöntöm körünkben Szita urat, városunk könyvvizsgálóját. Írásban megkaptuk a jelentését, akkor kérem, amennyiben kívánja szóban, tegye meg röviden a kiegészítést. Köszönöm szépen, tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, Balatonfürdvár város önkormányzata 2026 évi költségvetési rendelettervezetét, a rendelkezésünkre álló dokumentumok, a 3400 nemzeti könyvvizsgálati sztenderd és egy költségvetési rendelettervezet alapján felülvizsgáltuk. A felülvizsgálatról a független könyvvizsgálói jelentésünket és ehhez kapcsolódó kiegészítő jelentést is az önkormányzat rendelkezésére bocsátottuk. A kiegészítő jelentés a fő megállapításainkat részletesebben tartalmazza. A költségvetési rendelettervezetet azt is szeretném bevezetőben elmondani, hogy nem vizsgáltuk, a könyvvizsgálatok nem feladata, hogy célszerűségi, hatékonyság és gazdaságossági szempontból vizsgálja, elsősorban a szabályozottságot kellett nekünk megnézni.
A költségvetési rendelettervezetet felülvizsgálva megállapítottuk, hogy a jogszabályi előírásoknak megfelel mind a tervezésre, mind a szabályozottságra vonatkozó előírásoknak, ezért ezzel kapcsolatban észrevételt nem teszünk. Polgármester úr határidőben beterjesztette a rendelettervezetet, február 15-ig a testület elé. A rendelettervezet számszaki részből, a szöveges részből és a rendelettervezet norma szövegéből tevődik össze. 2026. január 1-től a rendelet megalkotásáig terjedő átmeneti időszakban a teljesített bevételeket és kiadásokat a rendelettervezet tartalmazza. Az átmeneti időszakban a polgármester úr gondoskodott a 2025 évi költségvetési rendeletet figyelembe véve a bevételek és kiadások beszedéséről és a kiadások felhasználásáról. Az önkormányzat jegyzője, azt is megnéztük, a költségvetési szervek vezetőivel a rendelettervezetet egyeztette. A központi költségvetésből történő finanszírozás alapelvei 2026-ban sem lényegesen nem változtak, a finanszírozás továbbra is a feladat alapú támogatás. A Magyar Államkincstár EBR 42 rendszere szerint a Balatonfürdvár önkormányzat esetében a központi támogatás 825 millió 291 ezer, amely az előző évhez viszonyítva 135 millió 200 ezer forinttal több. Ugyanakkor azt is el kell mondani, hogy a központi finanszírozáshoz kapcsolódóan 2021-ben bevezetésre került a szolidaritási hozzájárulás rendszere, ez 2026-ban is tovább fennáll, ugyanakkor viszont hozzá kell tenni azt is, hogy az iparüzési adó többlet továbbra is szintén befizetési kötelezettség érvényben van, ahogyan polgármester is említette, Balatonfürdvár városnak 2026-ban 16 millió 959 ezer szolidaritási hozzájárulási kötelezettsége lett volna. A kormány vonatkozó rendelet, amely a 437 per 2025 1227-es kormányrendelet volt, a hozzájárulás összegét 50 millió forint alatti kötelezettséget nem kellett az önkormányzatnak figyelembe venni, így tehát Balatonfürdvár sem költségvetését sem terheli. Ugyanakkor viszont az iparüzési adó többlet az továbbra is befizetési kötelezettséget jelent. Ennek a megállapítása majd 2026 év során az elszámodása együtt kerül majd sor, és ezért ez a költségvetésben még nem került tervezésre a kiadások között. Értékeltük, elemeztük az önkormányzatnak a tervezett 2026 évi pénzügyi helyzetét, és megállapítottuk, hogy a költségvetés egyensúlya, vagyis a bevétel és kiadási előirányzatok egyezősége biztosítva van. Az egyensúly a hitel tervezése nélkül az egyensúly rendelkezésre áll. A bevétel és kiadások tervezése, mi úgy látjuk, véleményünk szerint megalapozottnak minősíthető, megfelelően tervezték a valóságnak megfelelően az előirányzatokat, és ezáltal a óvatosság tervezési alapelv is érvényesült. A rendelettervezetben a költségvetési kiadások, a költségvetési bevételeket 373 millió 827 ezer forinttal meghaladták, ez a tárgyévi bevételekre vonatkozik. Ez az államháztartási törvény szerint mínusz 323 827 ezer forint költségvetés egyenleget jelent, amelyből megnéztük azt, hogy a működési költségvetésben egy többlet van, ennek az összege 133 millió 474 ezer forint, a felhalmozási költségvetésben pedig ugyanúgy hiány van, ennek az összege mínusz 507 millió 301 ezer forint. A költségvetésnek az összes, a rendelettervezetben az összes egyenlege a finanszírozási kiadásokat is figyelembe vett mínusz 495 millió 613 ezer forint. A költségvetés egyensúlyát az előző évi maradvány ugyanilyen összege biztosítja, tehát így a pénzügyi egyensúly fennáll a rendelettervezetben. A költségvetési rendelettervezetet megvizsgálva azt is megállapítottuk, hogy a gazdasági stabilitásról szóló törvény érvényesült, mivel a hitel visszafizetési kötelezettség, tehát a tőketörlesztés és a kamattörlesztés
nem jelent az önkormányzat költségvetésére kockázatot, mivel a futamidőben a fizetési kötelezettség a saját bevételek 50%-át nem haladja meg. A bevételek fölvizsgálata során megállapítottuk, hogy a 3 milliárd 79 millió 818 ezer összes bevétel irányzat az előző évi összes bevételi elirányzathoz képest 78 millió 898 ezer forinttal több. Az összes bevételből a működési célú bevételek részaránya 65,5% volt, a felhalmozású bevételek részaránya 18,4% és a finanszírozási bevételek részaránya 16,1%. Ugyanezt a kiadásoknál is megnéztük, megállapítottuk, és itt a előző évi összes kiadáshoz képest a növekmény szintén megegyezik a bevételi növekmény, mert nyilván a költségvetés egyensúlyából adódóan. Az összes kiadásból a működési célú kiadások részaránya 61,2%, a felhalmozás részaránya 34,9% és a finanszírozási kiadások részaránya 3,9%. A rendelettervezetben tervezésre került 76 millió tartalék előirányzat, ennek a részaránya 2,5%, ez az évközben felmerülő, erről nem tervezhető kiadásoknak a fedezetét képezheti. A norma szövegét, a rendelettervezetet felvizsgálva megállapítottuk azt is, hogy a jogszabályi előírásoknak megfelel, ezért észrevételét nem teszünk. Összességében Balatonfüred városi önkormányzat 2026 évi költségvetési rendelettervezet a rendelettervezete véleményünk szerint a jogszabályi követelménynek megfelel, a pénzügyi egyensúly biztosított, és felvizsgálatunk alapján a 2026 évi költségvetési rendelettervezet a testület által tárgyalásra alkalmasnak tartjuk. Köszönöm szépen! Köszönjük könyvvizsgáló úrnak a részletes szóbeli kiegészítést. Megnyitom a vitát, költségvetést, illetően kérdések feltételére van lehetőség. Amennyiben nincs kérdés, hozzászólás jöhetne. Amennyiben hozzászólás nincs, még egyszer mondom, a pénzügyi bizottság ülésén közel 1 órán keresztül beszéltünk a költségvetésről, akkor a vita részét lezárom a költségvetés minden tárgyalásának, és szavazás következik. Először előterjesztés szerinti határozatról szavazunk. Akkor kérem, ez most történjen meg. Négy igen, 3 nem szavazattal elfogadta a képviselőtestület előterjesztés szerint a határozatot, és akkor most pedig a rendeletről történik a szavazás, tehát a költségvetés megalkotása következik. Szavazunk most. Négy igen, 3 nem szavazattal Balatonfürdvárváros önkormányzatának képviselőtestület a 2026. évi költségvetési rendeletet elfogadta, azt megalkotta. Könyvvizsgáló úrnak köszönjük szépen a részvételt, minden jót kívánunk. 2. számú napi rendi pontunk következik. Balatonfürdvári Non-Profit Kft. 2026 évi üzleti tervének elfogadása írásban mindenki számára elérhető volt az anyag, pénzügyi bizottság előtárgyalta. Kérdezem elnök urat, milyen javaslat született? Köszönöm, polgármester úr. Tisztelt képviselőtestület, a bizottság az üzleti tervet egyhangúan javasolta jóváhagyásra a képviselőtestületnek. Köszönöm. Köszönöm. Kérdés napirendi ponttal kapcsolatban a testület részéről. Hozzászólás. Amennyiben nincs a vita részét a napirendi pont tárgyalásának, lezárom, szavazzunk, kérem. Hét igen, egyhangos szavazás eredménye megállapítom Balatonfürdvári Non-Profit Kft. 2026 évi üzleti tervét a képviselőtestület elfogadta. 3. napi rendi pontunk, közös önkormányzati hivatal beszámolja a 2025 évi tevékenységéről. Írásban mindenki számára elérhető volt az anyag. Kérdezem pénzügyi bizottság elnökét, a bizottság milyen javaslattal él a testület felé. Köszönöm szépen, polgármester úr. A bizottság, ha jól emlékszem, 3 igen, 1 nem, 1 tartózkodással javasolja jóváhagyásra a hivatali beszámolót. És itt egy rövid kiegészítést tennék.
a mi pénzügybizottsági ülésre visszautalva, nyilván azért került a bizottság elé is, mert a bizottság is tárgyalja, és ha már tárgyalja, akkor arra véleményt is formálhat, és javaslatot tesz annak elfogadására, vagy nem elfogadására, akár a képviselőtestület felé. Én kiemeltem a hivatal munkáját, és méltattam a közös hivatali feladatellátást. Egy dolgot emeltem ki szintén, amit korrekten elmondtam, és előzetesen megindokoltam a döntésemet, amit arra alapoztam, hogy én ezt csak tartózkodással tudom megszavazni, mert a testületi munka előkészítése az én véleményem szerint nem volt mindenben maradéktalan. Erre az alpolgármester úr ezen véleményem kapcsán úgy felhúzta magát, hogy gyakorlatilag engem egy magasabb hangnemben minősített, hogy ez egy politikai hozzászólás, és hogy itt felejtsük már el a politikát. Nem tudom, hogy mi volt ebben a politika, én korrekten álltam hozzá. Nyilván Herényi alpolgármester úr majd biztosan jól megindokolja, hogy ez a hozzászólás, ez mitől volt politika. Én azt gondolom, hogy amit kértem is, és most itt megerősíteném, hogy amely a hivatal levelezésében, iktatórendszerében, vagy a jegyzőkönyveiben rögzített és visszakövethető kérés, ami akár a testületi vagy a bizottságülésen elhangzott, én erre tértem ki, ott nem kaptam mindig maradéktalanul választ, vagy egyáltalán nem kaptam választ, ezeket kérem utólag jegyzőasszonytól, hogy pótolja, és gyakorlatilag én emiatt csak tartózkodni tudok. Egyébként meg köszönöm a hivatal apparátusának munkáját, a többivel maximálisan meg vagyok elégedve. Köszönöm szépen. Köszönöm. Valaki részéről reakció, szóbeli kiegészítés, jegyzőasszony jelzi, hogy nincs, a polgármester úr jelzi, hogy nincs. Jó, köszönöm. Akkor kérdések jöhetnek hivatal beszámolójával kapcsolatban. Kérdés nincs, hozzászólás. Hozzászólás nincs, akkor kérem, hogy szavazzunk most. Négy igen, 3 tartózkodással megalapítom, hogy a közös önkormányzati hivatal beszámolóját a képviselőtestület elfogadta. 4-es napi rendi pontunk díjköteles parkolás szabályozásáról szóló rendelet módosítása írásban. Mindenki számára elérhető volt az anyag, pénzügyi gazdasági bizottság ülésén ismertettem a rendelet módosításra vonatkozó részleteket, illetőleg kiemeltem azt, hogy az idei esztendőre szól a rendelet módosítás a szándékaik szerint, a kiesés fedezetéül a szolidaritási hozzájárulás meg nem fizetése biztosít garanciát, illetőleg pénzügyi hátteret, illetőleg azt is megjegyeztem, hogy a parkolórendeletünknek a komplex felülvizsgálatára szakmai stábot fogunk felkérni. A törvény előkészítésben részt vett személyekkel kapcsolatba léptünk, 10 éves a rendeletünk, modernizálni kell. Rögtön az első találkozókon már jelezték azt, hogy az a lineáris rendszer, tehát az utcákra lebontott parkolási rendszer, amit Földváron alkalmazunk, ez már nem elavult, nem működik. Parkolási zónákról kell beszéljünk, tehát nem, mondok egy példát, a Hunyadi utca lent a vízparton nem úgy van meghatározva, hogy Hunyadi utcába parkol, ott parkolási kötelezettség van, nem így kell meghatározni, hogy a Hunyadi utcától az Újstrand utcán és a körbelévő utcák, a Bátori utca által határolt zónákra is ki kell terjeszteni ezt a rendet, illetve a vizsgálatát ennek a folyamatnak. Ez meg fog történni az idei esztendőben is. Egy nagyon nagyon alátámasztott parkolási rendeletünk lesz. A Non-Profit Kft. Részéről ügyvezető úr jelezte, hogy nem számítunk kiesésre parkoló bevételből az idei esztendőben, az előbb említett indokok miatt. Azért a kedves lakosságnak vagy a nézőknek elmondanám, hogy 70 millió forint a város bevétele éves szinten a parkolásból, és nagy részt a parkolásra épül a 30-35 millió forintot jelentő földvárkártya bevétele is. Tehát akit azzal van elfoglalva még mindig a városban, hogy miért kell fizetni a parkolásért Földváron, akkor tisztelettel jelzem fel, hogy 100 millió forint bevételét kérdőjelezi meg
az önkormányzatnak, ami a közmeghallgatáson, illetve már többször elmondott költségvetési tárgyalásokon 1,8 milliárdos bevételhez képest, tehát 100 millió forint kézzelfogható, szemmel látható bevétel. Hogyha az nem lenne, akkor nyilván máshonnan kellene ezt a forrást előteremteni. Kérdés a napirendi ponttal kapcsolatban. Kovács képviselő úr, parancsoljon. Csak azt szeretném megkérdezni, hogy ha ez a módosítás életbe lép, akkor marad olyan parkoló rész, ahol fizetni kell ennek ellenére? Gondolok a vasúton túlra, illetve a kikötőben lévő néhány parkolóhelyre. Köszönöm. Tehát március 1-től a következőképpen zajlik a parkolás Balatonföldváron a kiemelt övezetben, tehát a kikötő és Rákóczi utcában, valamint a város központi övezetben, tehát Városházas, Púr István utca, Motelsétány, Tesco parkoló, Gábor Áron utcában május 1-től szeptember 30-áig reggel 8-tól este 9 óráig kell fizetni. A strandok előtt, tehát a Rákóczi Ferenc utcában, Somogyi Béla utcában, valamint a Hunyadi utcában pedig június 1-től augusztus 31-ig szintén reggel 8-tól este 9 óráig fizetni kell. Tehát most március 1-e és május 1-e között sehol nem kell, és október 1-e és december 31-e között sehol nem kell. Egyik zónában. További kérdés. Hozzászólás. Pénzügyi-gazdasági bizottság tárgyalta és támogatja egyhangú szavazással. Lezárom a vita részét a napirendnek, akkor kérem, hogy rendeletmódosításról szavazzunk most. Hét igen, egyhangú szavazás eredménye a rendeletet előterjesztés szerint módosította a képviselőtestület. 5. napi rendi pontunk tárgyalása következik. Kiadások készpénzben történő teljesítésének eseteiről szóló rendelet módosítása. Írásban mindenki számára elérhető volt az anyag, pénzügyi bizottság tárgyalta. Kérdezem elnök urat, milyen javaslattal élnek? Köszönöm szépen. Polgármester úr, a bizottság jóváhagyásra javasolja 3 igen, 1 nem, 1 tartózkodással a rendelet módosítását, ha jól emlékszem. Köszönöm. Köszönöm. Testületi tagok részéről kérdés csak következhetne. Kérdés nincs, akkor hozzászólás. Amennyiben nincs, akkor lezárom a napirend vitáját, és szavazást kérek. Négy igen, 3 nem szavazattal a képviselőtestület a rendeletet előterjesztés szerint módosította. 6. napirendi pontunk: egyesületek beszámolója az önkormányzati támogatás felhasználásáról, civil szervezetek támogatására pályázati felhívás jóváhagyása. Írásban megkaptuk az anyagot, pénzügyi bizottság előtárgyalta, elfogadásra javasolta. Annyi a kiegészítés, akkor azt most szóban most megtenném itt ezen az ülésen is, hogy az írásbeli előterjesztésben a Vízisport és Vitorlás Egyesület még úgy szerepel, hogy nem teljesítette a beszámolási kötelezettségét, és ezért 2 évre kizárásra kerülne a támogatottak köréből. A pénzügyi bizottsági ülésen abban állapodtunk meg, és akkor ezt a testület ülésen is javasolnánk, hogy mivel tegnapi nap folyamán pótolták ezt a hiányosságot, ezért ne éljünk a szankcionálási joggal, tehát vessenek részt ők is a további kiírásban. Kérdés a napi rendi ponttal kapcsolatban? Hozzászólás. Füstös Erika, parancsoljon. Köszönöm. A Vízisport Egyesülettel kapcsolatban annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy itt a Balatonparton, egy vízparti településen elengedhetetlen, hogy a vízisportokat maximálisan támogassuk. Elhangzott itt olyan, hogy az Egyesület nem kellő lelkesedéssel és szaktudással teszi a dolgát, és
evezősök azok úgy, ahogy működnek, a vitorlások nem működnek, hát nem tudom, ezt talán jó lenne megfontolni, hogy a város hogyan tudja ezt támogatni, mert az Egyesület önmagától nem tud valószínűleg fizetni vitorlások edzéséhez edzőket, tanárokat, és hát itt van ugye az iskolahajónk, ami nagyon örvendetesen képviseli a várost, és ez köszönjük is nekik, de ugye mint iskolahajó, hát nem a előirányzat szerint teszi a dolgát. A Krajcár a 70-es cirkálók országos bajnokságán 5. lett, azt hiszem szeptemberben, és itt fel vannak sorolva a nevek, hogy kik vettek részt ebbe a versenybe. Hát nem hiszem, hogy ezek a nevek a helyi iskolások vagy középiskolások közül kerülnek ki, úgyhogy talán ők is tudnák támogatni azt, hogy a vitorlás részleg megfelelően tudjon működni, hogyha már itt anyagi dolgokról van szó. Én a Vízisport Egyesületet maximálisan támogatnám, ezt elengedhetetlen egy vízparti településnél, főleg ha már megvan, tehát egy meglévő egyesületet nem kéne még csak tervezni sem, hogy szétverjük, és nem maximálisan segítjük. Köszönöm. Köszönöm. Azon kevés téma, kedves képviselőasszony, amivel egyetértek önnel, hogy említettem a közmeghallgatásom 2001-ben többek között az én közreműködésemmel alakult meg ez az egyesület, hiánypótló szolgáltatás nyújtva ezzel a Földvár és a környékbeli elsősorban fiataloknak, gyerekeknek a vízisportok tekintetében. Elmondtam a közmeghallgatáson, elmondom most is, hogy élt meg szebb időket is ez az egyesület. 2010-et megelőző időszakban. Az evezéssel kapcsolatban, az evezős szakág azt mondom, hogy úgy, ahogy még elmuzsikál, bár maga az egész rendszer, azért annyit tudjanak róla, és a kis történelmi visszatekintés, tehát amikor elkezdtük szervezni az országos bajnokságokat, amin a földvári csapatok nagyon jól szerepeltek, és akkor még olyan rendszer volt, hogy ez a középiskolások számára pluszpont számot jelentett a felsőoktatási intézményekbe való bejutáshoz. Nagyon sokan éltek vele. Most nem azt mondom, hogy ennek köszönhetik, hogy egyetemisták és főiskolások lettek, hogy volt Vízisport Egyesület, és volt országos bajnokság, ahol tudtak kategóriában nyerni, de nyilván, hogy jól jöttek azok a pluszpontszámok. Mondok egy számot, tehát amikor én utoljára rendeztem magyar bajnokságot, még egyesületi elnökként, polgármester koromat megelőzően, ott 53 csapat indult egy országos bajnokságon, külföldi résztvevők voltak Olaszországból, Németországból, Ausztriából, Csehországból, Ukrajnából, 1000 fő táborozott itt 2 napon keresztül Balatonfürdváron, és versenyeztek egymás ellen a különböző kategóriákban. Remélem sokan vannak még, akik emlékeznek rá. Hát most az én ismereteim szerint örülnek, hogyha egy ilyen 10 csapatot össze tudnak egy ilyen országos bajnokságra rántani, tehát nyilván maga a szakág is küzd kihívásokkal, fogalmazzunk így, tehát nem csak az egyesület, hanem maga az evező szakág is, vagy ez a része legalábbis úgy lehet, hogy kiment a divatból, vagy újból fel kéne frissíteni, vagy kéne olyan személy, aki annak idején nálunk volt az egyesületben, és országos szinten bele tudott szólni ezekbe a dolgokba. A vitorlás részleg is látott szebb időket, tehát olimpiai osztályban volt, amikor a 16 fős mezőnyben 7 hajót állítottunk ki az egyesület színeibe, és pontszerző helyeink is voltak, illetőleg hát jó magam ezért dobogós helyeket is értem el egyesületi színekben annak idején. Sajnos most egyetlen egy olimpiai osztálybeli résztvevője nincs az egyesületnek, de a Krajcáron kívül semmilyen versenyen való résztvevője nincs az egyesületnek. De ami talán a versenysportnál fontosabb, az az utánpótlás, illetőleg a tömegsport jellege. Ott egy orbitális nagy hibát elkövetett, és ezt én mindenki előtt vállalom.
Tehát, hogyha idehívja a mostani vezetőit az Egyesületnek, akkor nekik is a szemébe mondom. Tehát egy orbitális nagy hibát elkövettek azzal, hogy azokat a gyerektáborokat, amelyeket évtizedeken keresztül szerveztünk, és kezdetben ingyenesek voltak, később ezek különböző díjazás fejében lehetett rajtuk részt venni, de mindig figyeltek arra, legalábbis egy darabig, hogy a helyi gyerekek azért kevesebbet fizessenek, mint az esetleg üdülő tulajdonos gyerekek. Ezt a rendszert ők megszüntették, sőt a teljes listát, a teljes résztvevői listát évekre visszamenőleg ingyenesen átadták egy magánvállalkozásnak, aki nagyon szépen köszöni, elégedett ezzel, hogy a földvári gyerekek és a Földvári Vízisport Egyesület szervezésében részt tudtak venni ezekben a táborokban. Nehéz lesz őket visszacsalogatni. Tehát itt egy nagyon nagyot hibázott a Vízisport Egyesületnek a vezetője, én nagyon mérges vagyok rájuk. Tehát de ezt én a szemükbe is elmondom, és az alkalmasságukat megkérdőjelezem elnököstől, elnökségi tagosoktól, és úgy, ahogy vannak. És ezt nem úgy teszem, mint polgármester, hanem úgy, mint aki 10 éven keresztül létrehoztam, és vezettem, és akkor most elnézést az első szám egyes szám első személyre ezt az egészet, és ezeket az eredményeket 2001 és 2011 között tudta ez az Egyesület produkálni, a környékén nincsen most sem taglétszámnak, sem eredményeknek, de még egyszer mondom, még fájóbb, a földvári gyerekek közti népszerűségnek sincsen. Azt elismerem, hogy és ezt akkor nevezzük meg azt, aki talán egyedül dicséretet érdemel ebbe a rendszerbe, ez a Fehér László nevezetű tanár úr, aki a hátán viszi ezt az evezős részleget, és hogyha ő nem lenne, akkor már nem csak vitorlázás nem lenne, hanem evezős sem lenne Balaton Földváron. Tehát azért ez a prózai igazság, meg ez a mesztelen igazság, és akkor legyünk őszinték egymáshoz. És egyébként azt is elmondom, hogy Földvár úttörő volt ebben, hogy önkormányzati támogatással, infrastruktúrával és pénzügyi háttérrel létrehozott ilyen egyesületet, mert Balatonfüreden kívül nem nagyon van máshol önkormányzati hátterű vízisport egyesület a Balaton körül. Talán most már azért próbálkoznak Siófokon, Zamárdiba itt-ott, de 20 évvel ezelőtt sehol nem volt. Füred és Földvár volt a kettő, ahol volt önkormányzati hátterű ilyen civil szervezet. De abban egyetértek, hogy ha lehet, akkor természetesen segítsük őket, de ahogy a közmeghallgatáson mondtam, én annak ellene vagyok, hogy felülről nevezzük államhatalmi vagy önkormányzati hatalmi szintről civil szervezeteket irányítsunk, és lássuk el a feladatot, hogyha nem képes a civil szervezet saját maga megoldani ezt a kérdést, jöhet a képviselőtestület elé vissza ez a probléma, és ha a képviselőtestület ezt úgy gondolja, hogy meg kell oldania, és forrást és humán erőforrást, tehát embert is rak mögé, akkor kell csinálni egy Kft-t, kell csinálni egy céget rá, annak lesz egy költségvetése, 10-20-30 millió forint egy évben, a képviselőtestület ezt elő tudja teremteni, akkor egy számon kérhető módon, akár alkalmazottként, akár egy ilyen sport Kft-ként működhet ez a dolog. De bízzunk abba, hogy egy kicsit megrázzák most magukat itt a dorgálást követően az Egyesület tagjai és vezetői, és be tudják azt bizonyítani, hogy egy 2000 fős településen egy ilyen civil szervezetnek, egy szervezet ki tud magából nevelni egy-két olyan embert, aki viszi a vállán ezt a dolgot, eredményesebben, mint ahogy eddig tették az elmúlt, mondjuk azt, hogy 5-10 évben. Na, visszatérve az egyesületek beszámolójához, további kérdés. Hozzászól el. Kovács képviselő úr, parancsoljon. Egyetértek önnel, polgármester úr, nekem annyi javaslatom lenne, hogy akkor invitáljuk meg a Vízisport Egyesület vezetőit, mondják el valamilyen formában, valamilyen ülésen, hogy ők hogy látják a problémát, miben segíthetnénk nekik, és aztán ezt kérjük számon tőlük, vagy pedig alakuljanak át valamilyen formában, ahogyan mondta. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.
ennek nincs akadálya, de csinálhattunk egyébként olyat, hogy meghívunk ülésenként városban működő civil szervezeteket, és meghallgathatja a képviselőtestület őket, nem csak egy írásos beszámoló formájában, hanem akár egy napirend formájában. Polgárőrség, labdarúgók, vagy ne soroljon föl őket, akik most itt vannak ebbe a beszámolóba, hogy a döntéshozók legyenek képbe arra vonatkozólag, hogy mire költik a pénzt, illetőleg hát, hogy milyen társadalmi alapjai vagy támogatottsága van a közösségünkben ezeknek a civil szervezeteknek. Nyilván ez nagy mértékben befolyásolja azt is, hogy milyen összegeket szán a közpénzből a képviselőtestület a finanszírozására ezeknek a civil szervezeteknek. Képviselő úr, parancsoljon. Egy rövid kérdésem, még a környékbeli települések gyerekei járnak ide sportolni? Köszönöm szépen. Na látja, például ez egy olyan kérdés, amit nem nekem kell megválaszoljak, hanem majd azoknak a vezetőknek, akiket meghívunk az ülésre, de az én tudomásom szerint igen. Már csak abból az egyszerű tényből kiindul, hogy Balatonföldváron a Gróf Széchenyi Imre általános iskolában 300 gyermek tanul, abból nem egészen 100 az, aki Balatonföldvári. Tehát a másik 200 az a környező településekről jön, és én úgy tudom, hogy a labdarúgó egyesületnél is egy olyan 60-80 fő az utánpótlás, a jelentős része nem helyi. A felnőtt csapatban pedig ez viszont nem mostani jelenség, ez már én hány éve, lassan 30 éve itt ülök, mindig probléma és kérdés volt, hogy a versenysport részében, tehát a versenycsapat részében, aki ugye a hátán viszi az egészet, és aki miatt van az utánpótlás rész, ott azért sosem volt többségben a földvári, vagy a helyi sportoló. Nyilván ennek több oka van, most ebben nem menjünk bele, de az elmúlt 30 évre biztos, hogy ez volt a jellemző. A régi történeti időket én nem ismerem, csak elmondásból, tehát azért volt olyan, amikor itt földváriak fociztak, most már nem ez a jellemző az első csapatnál sem. Szerintem kibeszéltük, szavazzunk, jó, a beszámolókról most. 7 igen, egyhangulag elfogadtuk a beszámolót, és akkor a vízisportosokat is bevettük a csapatba, azzal akkor, hogy akkor hívjuk ide őket egy ülésre. 7-es napirendi pontunk 2026 évi kulturális munkaterv közművelődési szolgáltatási terv elfogadása, írásban megkaptuk a beszámolót. Előterjesztő itt volt a pénzügyi gazdasági bizottság ülésén, kérdés nem érkezett hozzá. Kérdezem elnök urat, hogy a bizottság milyen javaslattal él a testület felé. Ja, bocsánat. Igen. A bizottság az előterjesztést egyhangúan jóváhagyásra javasolja a képviselőtestület felé. Köszönöm. Kérdés a napirendi ponttal kapcsolatban. Hozzászólás. Amennyiben nincs, akkor kérem szavazzunk. Hét igen, egyhangú a szavazás eredménye a munkaterv elfogadásával kapcsolatban. 8-as napi rendi pontunk tájékoztató a vagyonnyilatkozat tételi kötelezettség teljesítéséről. Írásban megkaptuk az anyagot, pénzügyi bizottság tárgyalta, kérdezem elnök urat, milyen javaslat született. Köszönöm szépen, polgármester. A bizottság megállapította az előterjesztés alapján is, illetve mint elnök is meg tudom állapítani, hogy minden képviselőbizottsági tag eleget tett a vagyonnyilatkozat tételi kötelezettségének. És ezt jóváhagyásra javasolja a testületnek. Köszönöm. Kérdés a napirendi ponttal kapcsolatban. Hozzászólás. Amennyiben nincs, akkor kérem szavazzunk a tájékoztatóról. Hét igen, egyhangú. Elfogadta a képviselőtestület a tájékoztatót. Utolsó előtti napi rendi pont, beszámol a polgármester beszerzések tárgyában hozott döntéseiről. Írásban megkaptuk az anyagot, pénzügyi bizottság előtárgyalta. Kérdezem elnök urat, milyen javaslat született?
Köszönöm szépen. A bizottság az előterjesztést megismerte, és egyhangúan javasolja jóváhagyásra a testületnek. Köszönöm szépen. Kérdés napirendi ponttal kapcsolatban. Hozzászólás. Amennyiben nincs, akkor kérem szavazzunk a beszámolóról. Hét igen, egyhangulag elfogadta a képviselőtestület a beszámolót, megállapítom. Utolsó napi rendi pontunk villamosenergia beszerzés 2027-2028-as évek vonatkozásában. Írásban megkaptuk az anyagot, pénzügyi bizottság előtárgyalta. Kérdezem elnök urat, milyen javaslat született? Köszönöm szépen, polgármester úr. A bizottság egyhangúan javasolja a tervezeti javaslat elfogadását, azaz a villamosenergia csoportos közbeszerzésre irányuló eljárás esetén fix áron 27. január 1-től 28. dec. 31. időszakra vonatkozóan, és a Sourcing Hungary Kft-ben való tagságot is fenn kívánja tartani. Remélhetőleg, hogy egy eredményes közbeszerzés lesz, és egy reális áron tudunk majd szerződni. Köszönöm. Köszönöm. Erre reményt ad az előző éveknek az eredmény, amit a táblázatban az előterjesztés tartalmaz évről évre, hogy mennyibe kerül a közvilágítás, illetőleg az intézményeknek a világítása kilowattóránként. Kérdés a napirendi ponttal kapcsolatban. Hozzászólás. Amennyiben nincs, akkor kérem szavazzunk. Villamosenergia beszerzés. 7 igen, egyhangú a képviselőtestület döntése a témát illetően. Napirendi pontok tárgyalásának a végére értünk, tisztelt képviselőtestület. Ha valakinek közérdekű bejelentése van, akkor kérem azt most tegye be, vagy kérdése van, erre van most lehetőség. Már nem látom a táblát, hogy kérem tisztítsák le a táblát. Nem tudom, hogy ki jelentkezett előbb, de akkor Füstös Erikának megadom a szót. Köszönöm szépen. A közmeghallgatáson elhangzottakkal kapcsolatban szeretném elmondani, hogy itt értesültem róla, gondolom, hogy képviselőtársaim is, hogy tegnap egy fórum meghallgatás volt, amiről nem tudtunk. Nyilván, hogy magasabb rendelet tiltja, hogy ezt velünk közöljék, de én mégis azt kérem, hogy legalább a képviselőket ilyenről tájékoztassák, mert nem biztos, hogy állandóan a város oldalát nézegetjük, más elfoglaltságunk is van, főleg így, amikor készülünk egy testületi ülésre, úgyhogy én azt szeretném kérni mind hármunk nevében, nem tudom a többiek hogy vannak ezzel, hogy ahogyan egy értesítés kijön az e-mail címünkre, úgy ezt is, hogyha legközelebb ilyen lesz, szíveskedjenek velünk közölni, ez az egyik. A másik, ami szintén a közmeghallgatás fejleménye, hogy nagyon sok fals információ terjed a városban mindenféle fejlesztéssel kapcsolatban, például a Bahart kikötő fejlesztésével kapcsolatban. Nyáron volt egy olyan testületi ülés, ahol erről a fejlesztésről szavaztunk. Én akkor kértem, hogy lássunk valamilyen tervet, hogy mi is ott a terv. De állítólag ilyen nincsen. Na most ebből indulnak a feltételezések, mert közben azért egy-egy szó elhangzik, hogy lesz parkoló, lesz út, lesz épület, na de hol, hogyan, nyilván az emberek találgatnak. Úgyhogy ha konkrét dolgokat tárnánk eléjük, és esetleg elénk is, akkor nyilván ezt tudnánk tovább kommunikálni, és erről lehetne beszélni. Köszönöm szépen. Köszönöm, akkor visszafele haladnék, tehát semmilyen fejlesztésekről nincsen szó egyelőre. Tehát ez a téma, amit a képviselőasszony említett, ez egy szimpla mezei jogszabályi átvezetése a magasabb szintű jogszabálynak. Hát tavaly nyáron megalkották,
és jogerőre hatályba lépett a Balatonnal kapcsolatos kormányrendelet, illetőleg a vízparti terv. A vízparti tervnek mindenki számára elérhető. A Balaton-földvári Pahart kikötőt érintő módosításokat kell most a helyi építési szabályzatban, illetve településrendezési eszközökben átvezetni. Tehát itt nem fejlesztésekről döntünk. Itt nem arról döntünk, hogy szökőkút legyen, vagy park legyen, vagy út legyen, vagy parkoló legyen, hanem arról döntünk, hogy a magasabb szintű jogszabálynak megfeleltetjük a helyi településrendezési eszközt. Ha ez megtörtént, akkor jönnek majd azok a döntések, amit képviselőasszony mondott. De most egyelőre ezek nincsenek napirenden. A másik kérdésére a válasz pedig az, hogy akkor ezentúl a képviselőtestület is kap meghívót, jó, ezekre a lakossági fórumokra. Egyébként akkor javaslom azért mindenkinek, hogy sűrűbben nézzék a város oldalait, vagy esetleg menjenek el a buszmegállók környékére is, mert hirdetményi formában is mindenhol ki van rakva állandóan az összes ilyen jellegű megmozdulásnak a meghívója. Tehát az, hogy most minden lakost egyenként meghívogassunk erre, azt remélem nem várja el tőlünk senki. Város honlapján, Facebook oldalon, ahogy említettem, buszmegállókban, hirdetőtáblán ott vannak ezek az események. Hát, ha valaki nem akar eljönni rá, annak jó indok az, hogy nem tud róla. Egyébként ezzel sokan szoktak élni, ezzel az indokkal, hogy miért nincsenek itt egy ilyen fórumon. Tehát nem tudunk mindenkinek név szerinti megszólalni. Itt van, jegyzőasszony pont mutatja, a város honlapján fönt van, időbe fölkerült, Facebook oldalon úgy tudom, fönt volt, időbe fölkerült rá. Kérem, hogyha valaki a közélettel szeretne foglalkozni, vagy több információt szeretne a közélettel kapcsolatban szerezni Balatonföldvár illetően, akkor figyelje a közélettel foglalkozó fórumokat, illetőleg platformokat, felületeket. És akkor talán el tudjuk kerülni ezeket az anomáliákat, hogy valaki nem tud, de általában inkább arra csak hivatkozunk, hogy nem tudunk arról, hogy mi történt, vagy minket nem hívtak oda meg. Ez Balatonföldváron legalábbis amióta mi vagyunk, elég széles körben meg vannak hirdetve ezek a fórumok. Herényi alpolgármester úr, parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Ha szabad, kiegészíteném a Bahart kikötővel kapcsolatos információkat. A tegnapi nap nem történt más, mint a már általunk elfogadott módosítás, helyépítési szabályzat módosítás, társadalmasítása. Tehát megismertetni a közvéleménnyel is, hogy mi is történik. És hogy mi történik valójában, ebből a módosításból az derül ki, a Batékhoz igazodva, hogy a zöld területek védelmét hangsúlyozottan ez a rendelet megerősíti. Annyit hadd tegyek hozzá, hogy aki figyeli a környezetünket, az látja, hogy a legnagyobb Bahart-fejlesztés most Fonyódon zajlik. A fonyódi kikötőt, ami egyébként sokkal jobb állapotban volt, mint a mi földvári kikötőnk, azt teljes mértékben felújítják. Mi szeretnénk elérni polgármester úrral egyetemben, hogy a következő fejlesztési pont Balatonföldvár legyen, mert a Balatonföldvári kikötő történelmi múltját, kinézetét és mindent figyelembe véve abszolút megérdemli, és erre van szándéknyilatkozat, vagy szándékígéret, hogy ha mód és lehetőség nyílik rá, és a költségvetése megengedi a Bahartnak, és ez nyilván az országos költségvetésnek a függvénye, akkor szóba jöhet, hogy nálunk lesz fejlesztés. Tehát egyelőre itt tartunk, hogy hol lesz parkoló, meg hol lesz WC, meg hát az egy sokkal későbbi kérdés. Viszont a másik dolog, amiért szót kértem, hallgattam a bizottsági ülésen a költségvetés vitáját, majdnem 1 óráig tartott. Utána a testületi ülésen ezt körülbelül 5 perc alatt lezavartuk, a leghosszabb előadó az a könyvvizsgálói jelentés volt, egyébként senkinek nem volt hozzászólása. Csak arra szeretném felhívni a figyelmet, és hogyha megemeltem a hangerőmet, akkor megkövetem elnök urat, és elnézést kérek érte, de hát szerintem ez még belefér a politikai protokollba vagy kultúrába, hogy ne keverjük össze a dolgokat. A politikai vita az nem a bizottsági ülésre való, az idevaló ennek a testületnek az ülésére. A bizottságnak egyetlen egy feladata van, hogy a
törvényi háttér figyelembevételével vizsgálja meg, ugyanúgy, ahogy a könyvvizsgáló 10 törvényt sorolt fel, hogy az előírásoknak megfelele az előterjesztés, tehát ez egy alaki és formai közelítése a dolognak. A tartalmi kérdésekre itt kell, hogy sor kerüljön a bizottsági ülésen, mert hát ez a teljes körülés, a másikból 4 képviselő ki van rekesztve. Tehát én csak erre szerettem volna felhívni a figyelmet, hogy szorítkozzon a bizottság egyébként törvényekben rögzített feladatára, és hagyja meg a politikai vita lehetőségét a testületi ülésen, ne fossza meg a többi képviselőt attól, hogy ne tudjon hozzászólni, vagy csak engedélyezve szólhasson hozzá, mert nem tag. Köszönöm szépen. Köszönöm. Lehet, hogy ezzel kapcsolatban, nyilván mindjárt megadom a szót Ernest képviselőtársunknak, ezzel kapcsolatban beszéltünk már arról, felmerült annak az ötlete, hogy válasszuk ketté a bizottság és a képviselőtestületi üléseknek az időpontját, és akkor tegyük egy kicsit a képviselőtestületi ülést is mozgalmassá viták tárgyát illetően, hiszen abban egyetértek, hogy a vitáknak a képviselőtestületi ülésen lenne nagyobb mértékben lezajlaniuk. Tehát lehet, hogy a polgármester úr akkor felkérünk, hogy ezzel kapcsolatban esetleg egy előterjesztést majd nyújtsáj be. Ernest Ervinnek megadom a szót. Köszönöm szépen, tisztelt képviselőtestület. Ha ebből lesz is előterjesztés, ahogy most polgármester úr elmondtad, akkor Herényi alpolgármester úr szeretném kérni, hogy akkor az MÖTV és az SMS-ünk alapján akkor azt emelje be, hogy mi is a pénzügyi bizottság feladata a költségvetés előkészítése kapcsán. Köszönöm. Köszönöm. További szócsata nincsen, akkor nagy tisztelettel megköszönöm a mai közmeghallgatáson, bizottsági ülésen, illetve a képviselőtestületi ülésen való részvételt, munkát, a kedves nézőknek a figyelmet. A képviselőtestületünk februári ülését bezárom. Mindenkinek további szép napot kívánok.